Ó, jó, ezt nem akartam, bocsánat. Ez volt eddig a legjobb belépő. Jól van? Elnézést, ezt fölvetszik? nem az volt a baj, rosszul léptem. Segítek. Bocsánat, Gábor, elnézést kérek, bocsánat, jó? Köszönjük szépen. Szervusz, minden jó. Ja, sajnos nem jutottam? Nem, sajnos nem. Sajnos nem. Hello. Szerintem azt nem jutottam, mert hogy nem, hát jó, mert nem csináltam mind a két kezem, mert csak az egyikkel csináltam, amikor énekeltem a először, csak ilyennek akartam elképzelni. Jó napot kívánok! A zene az kell, hogy ne vesszünk el, hogy mégse adjuk fel. Péter drága, ez nem jó. Szia, köszönjük szépen. És ne add fel. Jó, köszönöm. Szia. Attila, figyelj, el tudod magad képzelni, hogy mondjuk, tudod, megy a Titanicnak az a jelenet, amikor állnak a tatón is szerelmesen, és bedobja, és akkor egyszer csak téged bevágnak, hogy és egyébként ő énekelte ezt a dalt, és akkor ezen a hangon megszólalsz. Hogy érzed ezt? Nem tudom pontosan olvasni, de itt valamit írsz a 4 oktávról. Az micsoda? 4 oktávot tudok az énektanám szerint kiénekelni. És ezt én szeretném meghallgatni, tehát akkor most a legmélyebb hangról a legmagasabbig mutasd meg. Lehet a Titanikkal is? Nem, csak egy simán egy ilyen skálát. Ó, így föl. Ez 1 oktáv volt. Ez? Igen. 1 oktáv? Aha. Mi szintizátorhoz néztük. Átcseszett az énektanárod. Vagy a szintetizátor. Lehet, hogy rossz volt. Még készültem volna egy magyar számot is, de akkor azt már ezek szerint... Azt most nem kérjük. Köszi, szia. Hát köszönöm szépen, viszontlátásra. Viszontlátásra. Hi Barbie. Hi Ken. Wanna go for a ride? Sure I can. Jump in. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair and dance me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on Barbie, let's go party. Szexi lány, miért mondjátok nekem, nem vagyok én ilyen túl szexi lány. Bár a szívem ragyog, hétköznapi vagyok, túl szexi lány. Édes szívem, búcsúzunk. Jó, köszönöm szépen. Minden jó. I think I did it again. I made you believe one button just friend. Oh baby, in life seemed like a quash. Thick as a knee, drown serious. Cause two loops, oh my zen says that is just such a baby. Oh baby, baby, oops, I did it again. I babied your heart. Oh, yeah. The game. Oh, baby, baby, oops, you think I'm in love. And I some from my bar. I got that and now, baby, before you kiss my boy, come on now, baby, watch it, nice door. Big will shit
Shake baby, look like. Shake my baby, out my life. Shake baby, but it's star boy. You know what to do with that big fat butt. She get big go like. Big go like. And a big go like. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. She go like. Look like. Shake baby, look like. I'm baby, look like. Shake my baby, shake like baby, it's star boy. Can't stand it. You know what to do with that big fat butt. She go like. Big go like. She go like. Big go like. Now baby, it's star boy. She go like. Again. Oh, we know my night, we see soon voyan, Bicky tonight, oh, the Bicky tonight, Bicky tonight, Bicky tonight, do this to sing Sandu, Bicky tonight, oh, I see my side, when so easy when you're banking tonight, oh, tonight. Assume again, I do, but that's the sting, assume you, oh, in the gunner's day. Så gummi gärna sten, tjuven gärna det som bilen. Lonely in the steam, bilen. Jó napot kívánok! Csókolom, jó estét! Dér Henitől szeretném előadni a lambadát. Jó. Na. Magyarul. Kíváncsian várjuk. Lambada. Égő napsugár a tenger olyan védtelenül kék. Tűz a napsugár, ilyen boldog sosem voltam még. Szédít ez a tánc, erre húz arra ránk. És hogy mégis az élet van? Mindent tud. Hát azért nem tetszett volna bemondani ez a lambada, én nem ismerem meg. Zavarba gyűjtem. Zavarba gyűjt? Zavarba. Hát. Pedig szeretem a maga műsorát is, a régebben. Aranyos, nagyon kedves, de hát most mit csináljunk magával? Zavarba jött, hát akkor ez ilyen? Hát ez ilyen, de tudok ám mást is. Repülj tovább nélkülem. Nekem már más az életem, nem fáj. Nem kell semmi sem. Ibolya, nem jobb ez egy csöppel sem. Rossz. Hát az miért? Mert rossz. Hát de tudtam, hogy maga belém köt. De nem kötök, hát most miért nem hiszed? Hát maga szerint tudom, én akarok magának rosszat? Nem. Azzal teszem a legtöbb jót, hogyha megmondom, hogy ez rossz. Hát pedig ez jó volt. Pedig ez rossz. Hogy jó volt, az lehet, most rossz. Köszönjük szépen. Nem tetszik az arcvonása Friderikusnak. Tudtam, hogy belém fog kötni. Éreztem már egész Izsák. Hírbe tette, hogy ő a kritizál. Szeretnék egy kis tapsot? Na gyere, tép szét a ruhád. Na gyere, tép szét a ruhád. Na gyere, tép szét a ruhám, úgy akarlak téged már. Vár rád a vágy, érzed téged is, elröpít talán. Úgy akarlak, baby, te is akarnál. El akarom, érezd a testem, ez egy őrült szenvedély. Úgy kívánlak, baby, hát gyere, légy enyém. Nem látja. Tép szét a ruhát. Köszönöm szépen. Volt már ilyen, hogy széttépte valaki rajtad a ruhát? Volt. Komolyan? Volt olyan is, hogy tehát ingérni fejeztem be a fellépést például. Szenvedély volt magában, hangja nem sok van. Őrizze meg a jó szokását. Maradjon szenvedélyes. Viszontlátás.